Üdvözlöm a kedves nézőket! Ma 2024. szeptember 2-a hétfő van. Hétfő késő délutánja, mert ma is nagyon meleg volt, és még egy hétig igen melegek lesznek. Ilyenkor este felé tudunk videót csinálni. Hát ez egy olyan vegyes videó lesz, lesznek örömteli pillanatok, meg kevésbé örömtelik is. Ez a helyzet, hogy eső hiány el nem tudom képzelni mitől, vagy hát el tudom képzelni mitől, bogaraknak a hatására jó néhány szőlő rothad, repedés rothad. Például Itália, most gyönyörűen látszik, itt félig le van zabálva egy bogyó. Ilyenek vannak, és akkor szépen belül pedig, nyavaja üsse meg, rothad. És azért kár lenne értük mondjuk, hát igen, ez egy rettentően tömött fürt, ez normálisan néz ki. Ez is, tehát azért vannak köztük, de itt van a fő ellenség, a poloska. Röpköd az anyád, Isten, látni innen tőlem, te rohadt dög. Majd fogjuk látni, a poloskának milyen hatása van. Hát a Nero szokás szerint, amit meghagytam, az mazsolásodott. Arra valami csodálatos. Ez nem lehet megunni. Na most nem ez a lényeg. Nem a sorról végül is egy kellemetlenség van. Preobrazsénje úgy elkezdett rohadni, hogy gyakorlatilag ebből semmi nem maradt. És az okát sem nagyon tudom, mert akárhogy is nézem, tehát nem nagyon látok rajta poloska nyomot, bár lehet, hogy van valami furcsa színeződés. Majd a Helioszon meglátjuk, hogy milyen az igazi poloska nyom. Hát amúgy szemre egész szépek a szőlők. Hát is van például ez a magnéküli meremet. Én letettem, mert ugyan ízre jó, de na, ezen például tisztán lehet látni, ha megnézzük közelről. Nem elég, hogy rothad, itt az a sárga folt. Ezen a bogyon is látszik. Ezek a drága, aranyos kis poloskák itt ezt szivogatják, és ezek is tönkre teszik a szőlőt. Nem elég, hogy is foltos, tehát nem elég, hogy ez spontán elrovad, hanem ezek még külön tesznek rá egy alappal, hogy a fene essen beléjük. Úgyhogy ez egy nagyon kellemetlen dolog. Ami még nagyon kellemetlen, hogy hát ez a Zaporozsec, ami még nem akart igazán megírni, milyen szép bogyókat tudna, hát ez is rothad, kireped, aztán elkezd rothadni, hát mondjuk már barnás a magja, és hát megkóstolja az ember, ilyen élvezhető, de azért még nem tökéletes. Talán ez a szem nem tökéletes, de hát ezt se értem, hogy mitől van, tavaly ennek semmi baja nem volt, abban a kegyetlen időjárásban most meg, de mindegy. Akkor nézzük meg. Itt van egy néhány olyan pödöskei fült, ami én arra tartok érdemesnek, hogy ezt leszedjem, bevisszük, vagy a mögötte lévő, nem ezt szedem le inkább, és akkor a mögötte lévő majd kap egy kis napfényt. Na hát, azért bármennyire rezisztens pödöskei, rothadásra is, azért ezen is csak van furcsa mód. Igen. Most nézzük meg kíváncsiságból, hogy
Van ez a Otzo kínai mérleg, ez 0-tól 10 kg-ig 5 g pontossággal mér. Azt nem minden, rögtön 2 poloska. Hát igen, a poloskát csinálják ezen is a fesztivált. Nagyon szépen a szőlőink.hu honlapon a leírásban a Pölöskei 420 g-os fürtök produkálását tudja. Hát ez éppenséggel duplája. És ez még, hát ugye arra felé lettek volna, kiszedni, erre felé lettek volna a szebb fürtök, mert azok a májusi zivatarok annyira pont virágzáskor elkapták, hogy ezeket le is szedtem már, mert eszegettünk belőle. Itt lett volna kiló feletti fürt is, de hát Istenem, ki a kicsit nem becsüli, az nagy érdemli, ugye? Úgyhogy ezt bevisszük. Csak azért kiszedem belőle ezeket a nem odavalókat. Tessék, ez is. Hát nem értem, hogy úgy a finom. Hát van rothad. Ez is, pedig aztán abszolút rezisztens szőlő. Hát ez a ami talán japán Isabella, az most már teljesen beérett, sőt már, ajaj, ez is tud rothadni. Szóval azért az ember nem gondolná, hogy ezek a direkt termők, hát ezek is tudnak. Bizony. Végig kell menni rajtam, hogy ezen is az ollóba ne essen bele. Alig van olyan szőlő, gyakorlatilag a pölöskei, amit ott előbb, nem tudom, megnéztük, nem néztük meg. Ez is olyan, hogy most kezd érni, de ez is gyakorlatilag hibátlan. Na, hát meg pont itt észrevettem, hogy egyet. Ezen is van rothat. De azért összességében tekintve már ez már jó. Maximum egy hét kell neki, mire teljesen kiteljesedik, és azért mutatós fürtök ebben a hőségben azért ezt becsülette, fölnevelte őket, és ez igen. Hát ez a szőlő, ez nagyon olyan, hogy hát még nem tudom, hogy hova fogok belőle oltani, de mindenképpen ebből fogok szedni rótól veszőt, mert ez annak dacára, hogy nem tudom, hogy hívják, kifi a borja, de mutatós is, finom is, és hát rezisztens. Aztán, hát ugye itt ez is az a pölöskei, megcsapkodták az ivatarok, hát gyalázatosan kötött, úgyhogy erről ennyit. Hát a Itália azért az már, hogy ez is vonzza a poloskákat, de hála Istennek el ne kiabáljon, mintha nem nagyon böködnék meg, de azért vannak itt ilyen furcsa szemek, el vannak púlva, hát nem tudom, ez mi lehet, de és hát ez is most olyan, hogy nem az, hogy mérédes, de ha innen föntről veszek egy szemet, nem tökéletes. Édes, ennyi a muskotás ízzel, nagyon finom. Ja, akkor már itt vagyunk. Kellemes meglepetésemre. Natália, harmadéves szőlő, ez is az egyike azoknak, akik olyan, hogy gyakorlatilag semmi baja nincsen, pedig most már ez eléggé érés közben, vagy sőt már majdnem teljes érésben. Mi ez a büdös? Ja, gomma. Barna magban. Jó, hát
Nem teljesen, de lényegében barna a mag. Úgyhogy azért még ennek kell egy hét legalább, de ebben a szőlőben nem csalódtam. Viszont mellette ez egy kellemes meglepetés, ez tavaly úgy, ahogy volt, lerohadt az egész, most meg gyakorlatilag teljesen egészséges. Tehát ennek a szőlőnek az eső az ellensége, a szájban viszont hát tud normálisan teljesíteni, de attól függetlenül a Nagyerzsának a másik karja erre lesz elhajtva, tehát ez a szőlő le lesz váltva innen, mert ez nem ez az igazi. Azért, akkor még ami hozza a formáját ugye a teréz, jó, ezt is át kell nézegetni, de ez gyakorlatilag ez olyan, hogy elvétve talál az ember rajta hibás szemet. Na mondjuk itt van egy, amit megnézi, kiharapta. Ez például a hangyak áttétel tipikusan. Látszanak ezek az apró kis szöszök rajta, vagy nem tudom, még mégesen elkezdik így a hegyéről megtámadni furcsa módon. Darázs is van elvétve, de én nekem idén legnagyobb ellen, hát darázs az szinte elhanyagolható, a legjobb ellenség az a poloska, meg nem tudom mi volt, ami, hát így, lehet, hogy ez hangya kártétel, de gyanús nekem, hogy ez valami más. Félig meg van zabálva, aztán ott hagyja. Legalább ennél meg teljesen. Úgyhogy a terézzel egyelőre úgy néz ki, hogy nem lesz semmi baj, mert itt ez is egy tipikus hany. Ez igen, ezt megették a hanyák rendesen. Egyébként ezt sem beléjük. Na itt is. Tehát így lógnak ezek a kizabált bogyók, de attól eltekintve, hogy ez csak jelvéte fordul elő, ez egy elég tisztes teljesítmény ettől a teréztől. Aztán itt az Adél, most már jó sokáig rajta hagytam. Hát igen, szóval ez nem bírja ilyen sokáig, de világos barna, de édeskés. Hát nem tudom, ennek a 3 éves talán a csemete, de tavaly majdnem kipusztult ez is, mint egy sok másik. Ez az első termése neki, hát remélem, hogy szóval azért a bogyók mérete, meg azért a formája, meg színe, meg az íze sem rossz, szóval azért, ha jó lesz, akkor csak egy kicsit gyenge növésű, de hogyha beindul rendesen, akkor ez egy tűrhető lesz. Na aztán, hát ugye Moldova az, ami másik, hogy az semmi gondom nincsen gyakorlatilag. És volt olyan bevő, aki azt mondta, hogy hát ott neki ez már jó, ez már elég édes. Szeptember 2-án Moldova. Most mindjárt megkóstolok innen. Nehezen jön le. Barnula magja. Határozottan. Azt nem mondom, hogy olyan milyennek lennie kell, de ha valakinek nem jön be az, hogy a szőlő túl édes, kell egy kis savanykás íz, az már tényleg van, ez már fogyasztható. Kis lódnak Itáliák, és rajta mászkál a büdös poloska. Remélem, hogy nagy kárt nem fog benne tenni. Aztán tovább jövünk ide. Na hát, itt van, tessék. A hangyák.
itt mászkálnak, és szépen kizabálják ezt a jó kis szőlőt. Hát ez a gyönyörű szép fürt, az már lassan egy harmadát leollóztam róla. Éppen olyan többé-kevésbé érett. Lehet, hogy túl sokat hagytam rajta, mint a testvérén. Hát a szuvenír, hát igen, a szuvenír az szerintem amennyit kilóttam vele, de végülis ez is kezd jó lenni. Aztán itt vannak ezek is ilyen félig meddig puhák, ezek a szőlők. Nagyon szépen rothatnak, tehát egy állandóan ólozni kell őket. De szerintem mit követtem? Ja, saját ugye a Dunat. Ez már túlérett, tehát túl sokáig hagytam rajta. Tudom milyen, most már többed a bogyó. És még mindig, hát mondjuk pirosnak kell legyen a magja. Mert ez piros. A másik pedig zöldes-barnás. És ízre nem rossz. De látszik, hogy becsülettel kell belőle ollózni. Hát ezt is valami megtámadja, és akkor... Na, és itt van ez a probléma, ahol hoppá, tehát lebukott a darázs. Ezt darázs csinálta. Legalábbis legutóbb a darázs volt benne, de sem kizárt, hogy a hangyák kezdték el munkát. Szóval itt szerintem egy kicsikét több szőlőt hagytam a kereténél. Ennek következtében az van, hogy a gazda megeszi, de ez nem piatos egyáltalán. És akkor, amiből, hát igen. Hát ez mi ez? A Szentendrián szíd lesz. Hát kérem szépen, ez egy darabig ollóztam, aztán úgy döntöttem, hogy teljesen felesleges. Poloskák. Hát nem elég, hogy nem tudom, lehet, hogy azért, mert a poloskák meg szurkálták, azért rothad, de itt is látszanak rajta minden, mint a poloska nyomok. Ez egyszerűen borzalom. Pedig ez elvileg tényleg Szentendrián szíd lesz, de ezen is ott a poloskának a nyoma. Úgyhogy én ezt meg se kóstolom, de azért kettő mágik, hogy hova tettem az ollót, itt van. Megnézzük. Igen, tehát ez egy, hát, magkezdemény talán van benne, de szóval ez az. Megnyomom édeskés, de inkább nem nyalogatom, mert hát a poloska ízűs lesz. És akkor, hát jó, hát mondjuk a zalagyöngyével azzal nincsen gond, csak hát nem lesz szépek se. Van itt egy nagy esda, ami hát igen, hogy ebből is kell ólózni. Igen, sok poloska van. Teszek egy kóstoló próbát. Ami zöld a magja. Messze nem tökéletes. De ami közeledünk az igazán bosszantó dolgok felé, a velika. Mert még nem tudott teljesen beírni,
Hát itt már ugye szépen kizabálta valami, de hát, szóval rothad, azzal kezdte, hogy elkezdett repedni, aztán utána rothadás hegyek, szóval ez, tehát alig maradt belőle valami, pedig gyönyörű szép fült, ahogy egyet megnézzünk azért, hogy milyen is milyen. Jó volna, ketté tudnám harapni. Tehát még ott van zöldek a magjai, tehát be se érett, és már semmi. Mondjuk nem rossz. Na de, amolyan, nagy baj, a Helios, amivel nagy reményeket fűztem, itt gyakorlatilag mindegyik bogyó, ott van a poloskának a nyoma, ott is. Tehát foltosok szerencsétlennek, gyönyörű fültök, tehát az embernek már nincs is kedve ezeket megkóstolni se. Tessék, ott is foltos, minden foltos. Akkor már nincs is kedvem hozzá, hogy kiollózzam, mert hát rothad is persze nyilván. Úgyhogy ezzel a Heliosra idén nagyon ráfáztam. Úgy nagyon úgy néz ki, hogy jövőre, ezt meg a fűnyíró elkapta, jövőre, ha nem a darazsak miatt, de a poloskák miatt, hát szállódni kell mindegyik. Ilyen fürtöket is tönkre mennek, szóval. Tehát az embernek már nincs gusztus hozzá, hogy megkóstolja, mert tehát mindenütt látszanak rajta ezek a rahat poloskáknak a nyomai. Nem elég, hogy a paradicsomot tönkrevágták, még ezt a szőlőt is. Vigyázzál, hogy találod, mögött van egy. Aztán ami meg nem okozott csalódás, ez a belgrádi magvatlan helyett, amit kaptam, egyik. Másik belgrádi magvatlan, az viszont nem ilyen szép, érdekes módon, ez egy gyönyörű szép fekete szőlő, és nem rossz ízű, hát mondjuk nem tudom mennyire érett. De ragaszkodik, inkább innen föntről képek egy bogyót. Majd nézzük, hogy milyen. Ízletes lesz, de most még cukor kevés van benne, annak ellenére, hogy látszólag már teljesen érés állapotában van. Viszont tényleg az, hogy itt, ahol a víz ráföcsög, meg tehát sáros minden, itt is gyakorlatilag tökéletesen egészséges. Ugyanígy ez a másik, ami nem ugyanaz a fajta, mint ott. Na, itt van egy hibás például, ezt valószínűleg Poloska csinálhatta. Tipikusan nyom. De hát ez például ugye már, hol is van a táblája? Azt hiszem kismis írtisárja, ilyen kismis írtisár. Hát ez speciál nem az lett, de tulajdonképpen nem bánom, mert hát ez majdnem annyira rezisztens, ez is meg az a kék is, mint a Moldova. Tehát ezekkel nem lesz gond. Mert ezek a sába királynője, a sába, belgrádi magatlan, ez valahogy nem tökéletes, hát ez is a poloskák is nagyon kedvelik. Akkor kocsánybénulást látok. Tehát, jó, most lehet, hogy az asszály miatt van ez az egész, de nem egy gyenge tőke már, szóval ennek bírnia kellett volna jobban, és ez is itt van egy fürt, a fene kínlódik vele, úgyhogy jövőre hamar észbe kell kapni, és vigyázzuk, mert megint megbotlasz, és jövőre, amikor a szőlő elkezd zsendülni, bizony, most már tudom, hogy melyiket kell, tehát elsősorban a Helioszt, belgrádi magvatlant,
mert még azt egy pár fajtát, ami ilyen poloskák imádják, azokat hálózni kell. Úgyhogy kérem szépen így jártam. Idén, tehát nekem ez a Helios annyira tetszett, ez 2 hete még olyan gyönyörű volt, öröm volt nézni, kóstolgattam, már kezdett íze is lenni, és most pedig a poloskáknak a hatására vége van. Hát kérem szépen, ez a videó, ez most ennyi lett volna, a következő videó az még nem tudom mi lesz, addig is viszontlátásra.